Ön nem tudja, hogy miért kapott kegyelmet K. Endre? Az egész ország ezt találgatja, hogy egy súlyos pedofil bűncselekmény bűnsegédje miért kapott kegyelmet, és ezt a mai napig nem tudjuk. Hát én is csak abból tudok kiindulni, amit a köztársasági elnök asszony mondott. Nem tudom, hogy abból mi az ön interpretáció. Orbán Viktor miniszterelnök semmit nem mondott, mióta lemondott Novák Katalin államfő, ezért most eljöttünk a politikai igazgatójának, Orbán Balázsnak egy könyvbemutatójára. Orbán Viktor nem tudott erről a kegyelmi ügyről? Kegyelmi ügyek úgy néznek ki az alkotmány szerint, hogy a köztársasági elnök dönt róla. De akkor a kormány nem tudott róla korábban? Magyar Péter szerint a budaházi kegyelmet is tárgyalták a kormányülésen. De ott az igazságügyminiszternek van felelőssége, és a köztársasági elnök döntés. Úgyis Máté azt mondta, hogy meg kellene tudni, hogy mi volt ennek a kegyelmi döntésnek a hátterében. Eddig ezt még mindig nem tudjuk. Ön szerint ezt ki kellene deríteni, vagy ön esetleg tudja, hogy mi volt a hátterében? Miért kapott K. Endre kegyelmet? Szerintem ez egy hibás döntés volt, szerencsére a köztársasági elnök asszony is elismerte, hogy egy hibás döntés volt az, hogy mi volt ennek az oka, ezt meg tőle kellene megkérdezni. Ő azt mondta, hogy úgy tudta, hogy K. Endre ártatlan. Azt mondta, hogy nem olyan információkat kapott, hogy K. Endre ártatlan. Honnan kaphatott ilyen? A köztársasági elnök asszony véleményét tőle kellene megkérdezni, hogy miért gondolta ezt. Én nem tudom. Ön egy nagyhatalmú ember, ott van a kormányüléseken, Orbán Viktor közeli munkatársa, nem tudja kideríteni, hogy miért. Hát nem tud beszélni Balogh Zoltánnal, nem tud beszélni Varga Judittal, nem tud beszélni Novák Katalinnal. Bocsánat, mégiscsak egy egyetemen vagyunk, ahol itt az államszervezet és az alkotmányos rendszer működésével kapcsolatban is tanítjuk a diákokat. Azért azt szerintem egy fontos összefüggés, és több száz év óta a kegyelem, mint jogintézmény, alkotmányos jogintézmény így működik mindenhol a világon, hogy az államfő diszkrecionális jogkör. A köztársasági elnök asszony elmondta több interjúban is, amit erről az ügyről gondol, mi is csak ennyit tudunk. Magyar Péter hazudott bármiről a Partizánnak adott interjújában? Hát én az egészet az irodalmi munkássága kezdetének tekintem. Nyilván a nevét jól mondja, egy csomó dolgot helyesen mond el, helyesen köszön, és egyéb dolgokat. Hát nem most egyenként, ha megengedi, nem szállaznám szét, nem is láttam végig a Partizán interjút, úgyhogy nem tudom ezzel nyilatkozni. De az irodalmi műfaj részének tekintem azt az interjút. Válságban van a Fidesz, még azt mondja meg. Nincsen, a Fidesz óriási győzelmekre készül. Jó, de nincsen most. Nekünk az nincsen most főpolgármester jelöltjük, nincsen EP lista vezetőjük, és nincs köztársasági elnök jelöltjük sem, ez nem hátrány? Hát hátrány lenne, ha ma lenne a választás, de nem ma lesz a választás. Így van, ezért ezeket a pozíciókat, egyrészt a jelölteket meg kell jelölni hamarosan, erre alkotmányos szabályok vonatkoznak, választási szabályok, és utána meg kell nyerni a választásokat. Erre készülünk, és az a legfontosabb feladatunk. Ha megengedik, köszönöm szépen. Kegyelmi ügyről engedje meg még egy kérdést, hogy nem tartoznak elszámolással szerint a nyilvánosság felé, hogy kiderüljön, hogy miért történt meg ez a kegyelem? Hát az önök egyik minisztere is aláírta ezt. És azt mondta, hogy a politikai felelősséget vállalja, és ezzel lemondott. Na oké, de hogy miért írta alá, hogy miért van szabadlábon egy ember, aki bűnsegédje volt egy pedofil bűncselekménynek, azt mai napig nem tudják az emberek. Tek egyet azzal, hogy szabadlábon van, és a politikai felelősséget pedig aki ezt a döntést, azt vállalja. Most tényleg azt kéri tőlem, hogy egyházak belső ügyeivel... Most személyes véleményre vagyunk kíváncsiak. Ön személy szerint azt mondaná Balogh Zoltánnak, hogy mondjuk le? Én katolikus vagyok, úgyhogy még a látszatát is szeretném elkerülni annak, hogy a református egyház belső ügyeiről bármit mondok. De hogy még sem csak a református egyház belső ügye, hanem az egész országnak egy morális válság. Én nagyon örülök annak, hogy ön azt gondolja, hogy a református egyház vezetője az egész ország ügye. Ez egy korábbi államfelfogás, amikor még az állam és az egyház nem különváltan, hanem együtt működött. Ez egy nagyon szép történelmi párhuzam, de jelen pillanatban az alkotmányos rendszerünk nem így működik, úgyhogy én az államot és az egyházat különváltan. Valaha kifog, csak annyit mondjon el, hogy... Csak annyit mondjon még el, hogy ön szerint, hogy valaha, hogy válaszoljon még erre, hogy valaha ki fog derülni, hogy miért kapott kegyelmet K. Endre ön szerint? Éppen, hogy eljöttek és... Pontos oka ki fog ennek derülni ön szerint valaha, hogy miért kapott kegyelmet a K. Endre? Tiszteletem, hölgyeim és uraim, köszönöm szépen. Minden jót.